47. 47. 47. Pripreme za put. Utazás előkészítése. Utazás előkészítése. Moraš spakirati naš kovčeg. Be kell pakolnod a bőröndünket. Be kell pakolnod a bőröndünket. Ne smiješ ništa zaboraviti. Nem szabad semmit elfelejtened. Nem szabad semmit elfelejtened. Trebaš veliki kofer. Szükséged van egy nagy bőröndre. Szükséged van egy nagy bőröndre. Ne zaboravi putovnicu. Ne felejtsd el az útlevelet. Ne felejtsd el az útlevelet. Ne zaboravi avionsku kartu. Ne felejtsd el a repülőjegyet. Ne felejtsd el a repülőjegyet. Ne zaboravi putne čekove. Ne felejtsd el az utazási csekkeket. Ne felejtsd el az utazási csekkeket. Ponesi kremu za sunčanje. Vigyél napkrémet magaddal. Vigyél napkrémet magaddal. Ponesi sunčane naočale. Vigyél napszemüveget magaddal. Vigyél napszemüveget magaddal. Ponesi šešir za sunce. Vigyél szalmakalapot magaddal. Vigyél szalmakalapot magaddal. Hoćeš li ponijeti autokartu? Akarsz egy térképet magaddal vinni? Akarsz egy térképet magaddal vinni? Hoćeš li ponijeti turistički vodič? Akarsz egy útikalauzt magaddal vinni? Akarsz egy útikalauzt magaddal vinni? Hoćeš li ponijeti kišobran? Akarsz egy esernyőt magaddal vinni? Akarsz egy esernyőt magaddal vinni? Misli na hlače, košulje, čarape. Gondolj a nadrágokra, az ingekre, az oknikra. Gondolj a nadrágokra, az ingekre, az oknikra. Misli na kravate, remene, sakoe. Gondolj a nyakkendőkre, az övekre, a zakókra. Gondolj a nyakkendőkre, az övekre, a zakókra. Misli na pidžame, spavačice i majice. Gondolj a hálóingekre, a hálóruhákra és a pólókra. Gondolj a hálóingekre, a hálóruhákra és a pólókra. Trebaš cipele, sandale i čizme. Szükséged van cipőre, szandára és csizmára. Szükséged van cipőre, szandálra és csizmára. Trebaš maramice, sapun i škarice za nokte. Szükséged van zsebkendőkre, szappanra és egy körömollóra. Szükséged van zsebkendőkre, szappanra és egy körömollóra. Trebaš češalj, četkicu za zube i pastu za zube. Szükséged van egy fésűre, egy fogkefére és fogkrémre. Szükséged van egy fésűre, egy fogkefére és fogkrémre.